geci! Szakadnál le, bazd meg! Mi van? Köszi. Na, akkor jössz, hogy nem jössz? Nem, én a Mennyország kulcsát keresem. Az itt van-e? Figyelj, elől-hátul 4, Mónikázás 2, kézimunkát megcsináljon az öreg anyád. Ezt most én nem nagyon értem. Miért? Ingyen akarod? Hol élsz te? Holdod? Nem, egy kicsit följebb én vagyok az Isten. Hú, akkor most kívánni kell valamit. Ja, nem, fogja meg a gombomat. Az a kéményseprő. Mondd még egyszer, ki is vagy te? Én vagyok az Isten. Jaj, bazd meg! Jaj, bocsánat. Hát persze, rólad álmodtam a múltkor. Azért voltál olyan ismerős. Az volt, hogy luxuskorban voltam egy repülőgépen. Te meg a sofőr, de rendesen az Isten. Szálltunk üzbegaztán fölött. Szórtad az egészet jóságporral. Nekem meg porallergiám van, úgyhogy egész úton szoptam azt a jóságos gecit. Te, van egy csaj, a Sári. Az nagyon örülne neked. Az hisz az ilyenekbe, biztos, hogy benned is. Figyelj, hogyha tényleg te vagy az Isten, akkor húzzál innen nagyon gyorsan. Az előbb volt itt a Mózes, azt is úgy agyonverték. Gyere, itt van benn.